hiába múlt el fél századnyi idő. Az eretnek lép ma is veszteség, tágas termekben szürke fény könyököl, csupa önvédelem a létezés. Kék tengerekről áradik a víz, a fészek üres barna récevől, rabszódó énekén vadul a szív. Köd habokrónak homlokon mögött, a tájon tég és idő a pilincs, kint csepegtetnek a vasfüggönyök. Most hát ezek a vasfüggönyök tulajdonképpen a határ. Közülük már csak egy él emlékképeimben, amelyik kezet akar csókolni nekem a kölyöknek. Tulajdonképpen ugye ezt emlékeztem. Azért nincs más dolgom, mint nézni a napot, hallgatni a kövek csendjét,
és a fölöttem sétáló, álmodozó, nagyra vágyó, vagy épp szitkozódó szavai. Az utóbbiak vannak többségben. A növények pártjában, ha volna ilyen, bizonyára rangos helyük volna. Ő a tengernyi pénzt bölcsőde, vagy óvoda építésre fordították volna, s felszedették a köveket azokkal, akik lerakották. Mások azon tűnődnek, hogy vannak-e a városnak polgárok. Már-már megállítanám őket, hogy elmondjam, de ki hallgatna meg egy fűszálat az alsó.